Miért nem tudjuk csak úgy tetszés szerint gyártani az új elemeket? Üdvözöllek a NetTanáv csatornán. A mai napon a periódusos rendszer határairól, az új elemek gyártásának korlátairól és a stabilitás szigetéről fogunk beszélni. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy a világ legnagyobb Lego játékát próbáljuk összerakni, de nem műanyag kockákból, hanem atommagokból. És nem csak úgy passzítgatjuk egymáshoz őket, hanem olyan erőkkel dolgozunk, amelyek bőven túlszárnyalják egy fúrókalapács teljesítményét. Ennek ellenére egy ponton túl egyszerűen nem működik. De miért nem? A válasz a fizika egyik legkeményebb diójában rejlik, a nukleáris instabilitásban. Egy atommag ugyanis nem pusztán apró gömböcskék halmaza, hanem egy kényes egyensúlyi rendszer, ahol az elektromágneses taszítás és az erős kölcsönhatás folyamatos küzdelemben áll. Lássuk ezt konkrétabban. Az atommagban a protonok, mivel pozitív töltésűek, taszítják egymást, mint amikor két ugyanolyan mágnespólust próbálsz összeérinteni. Ez a taszító erő az elektromágneses kölcsönhatásból ered, és minél több a proton, annál erősebb. Ezzel szemben ott van az úgynevezett erős nukleáris kölcsönhatás, amely a protonokat és a neutronokat összetartja. Ez az atommagragasztó csak nagyon kicsi távolságokon működik, és nem tesz különbséget proton és neutron között. A neutronok ezért létfontosságúak. Ők a béketartók, akik a protonokat elválasztják egymástól, hogy azok ne kezdjenek taszítóan tombolni. Az arányuk azonban kulcskérdés. Az elemek alsó részén, mondjuk a hélium, a szén, az oxigén esetében még nagyjából ugyanannyi proton és neutron kell az egyensúlyhoz. De ahogy haladunk a periódusos rendszerben felfelé, egyre több neutronra van szükség. Ez az úgynevezett neutronfelesleg, ami például az ólom 208-as esetében már 44 neutron pluszt jelent. Ez a trend viszont nem tarthat a végtelenségig. Egy bizonyos pont után, bármennyi neutront is adunk hozzá, az erős kölcsönhatás már nem tudja legyőzni a protonok taszítását. A ragasztó nem bírja már összetartani a túl nagyra hízott atommagot. Olyan ez, mintha egy toronyépítésnél már a 25. emeletnél kezdtek volna kilazulni a csavarok, és bármennyire is erős a beton, nem lehet a végtelenségig magasra menni. Ezért van az, hogy a legtöbb szupernehéz elem, amit laboratóriumban előállítunk, már a születése pillanatában szétesik. A nukleonok, vagyis a protonok és a neutronok nem tudják tovább fenntartani a szerkezetet, az atommag instabilá válik, és széthullik. A fizika nem viccel, ha a szabályok szerint valami nem maradhat együtt, az nem is fog. És itt jön a képbe a tudomány egyik legszebb paradoxona. Minél nehezebb egy elem, annál nehezebb megtartani. És annál kevésbé van időnk tanulmányozni, mire teljesen eltűnik. Ezért nem arról van szó, hogy ne tudnánk kitalálni új elemeket, hanem arról, hogy a természetnek is megvannak a maga határai, és mi csak akkor tudunk átlépni rajtuk, ha előbb megértjük, miért is vannak ott. Miért ilyen különleges a kétszeresen mágikus ólom 208? Van egy atommag, ami valóságos sztár a stabilitás színpadán. Nem az arany, nem is a titán, hanem az ólom, pontosabban az ólom 208. Ez az izotóp nem csupán stabil, hanem szinte megsérthetetlen. Úgy tartja magát, mint egy szikla az atomháború közepén. De mitől ilyen különleges? Nos, a válasz a kvantummechanika finomságaiban rejtőzik. Az atommag ugyanis nem úgy működik, mint egy marék összeragasztott golyó. A benne lévő protonok és neutronok kvantum állapotokban élnek, amelyek héjakba rendeződnek, nagyon hasonlóan ahhoz, ahogy az elektronok héjakban keringenek az atommag körül. Ezek a nukleáris héjak bizonyos számoknál záródnak, és az adott záródási számok különösen stabil struktúrát eredményeznek. Ezeket a számokat hívjuk mágikus számoknak, és ha egy atommagban mind a protonok, mind a neutronok száma ilyen mágikus értéket vesz fel, akkor azt mondjuk, hogy az kétszeresen mágikus. Na most figyelj!
Az ólom 208-ban pontosan 82 proton és 126 neutron van. Mindkettő mágikus szám. Ezzel az izotóp a stabilitás kiállává válik kvantummechanikai értelemben is. Egy kis hasonlat, olyan ez, mintha egy zenekarban minden hangszer pontosan a megfelelő hangot játszaná, mindenki a maga helyén ülne, és a karmester is hibátlanul vezetné le a darabot. Az eredmény tökéletes harmónia, és ebben a harmóniában rejlik az ólom 208 hihetetlen ellenálló képessége az idővel és a bomlással szemben. Ez az atommag nem bomlik, legalábbis nem egyhamar. Annyira stabil, hogy természetes módon is előfordul a Földön, és a tudósok szinte minden más atommagot ehhez hasonlítanak, ha a stabilitásukat vizsgálják. Olyan, mint az etalon. De van egy csavar a történetben. A mágikus számokkal kapcsolatos elmélet nem áll meg itt. A kutatók azt feltételezik, hogy vannak még más kétszeresen mágikus kombinációk, csak ezek az izotópok annyira nehezek, hogy a Földön nem maradnak fenn természetes módon. Ezeket próbálják előállítani a laboratóriumokban, és pontosan ezek miatt beszélünk a következő fejezetben arról, hol húzódik a periódusos rendszer vége. De előbb még egy gondolat. Ha van egy stabil sziget a nukleáris instabilitás tengerében, az csak is úgy létezhet, ha olyan atommagokat építünk, amik pontosan eltalálják a mágikus számokat. Az ólom 208 tehát nem csupán egy érdekesség, hanem kulcs a rejtélyes stabilitás szigetéhez is. Hol húzódik a periódusos rendszer vége? A periódusos rendszer olyan, mint egy tudományos térkép, az elemek birodalma. Ahogy balról jobbra haladunk, egyre nehezebb, egyre összetettebb atomokat találunk. Olyanokat, amelyekhez már valóságos alkimista műhelyekre van szükség. De felmerül a kérdés, meddig lehet ezt csinálni? Hol van a vége? Egyáltalán van vége? Nos, a válasz röviden, nincs éles határ, de van egy nagyon meredek lejtő. Amint elérjük az igazán nehéz atommagokat, például azokat, amelyeknek a proton száma meghaladja a 100-at, már egy teljesen más világba lépünk. Ezeket nevezzük szupernehéz elemeknek. Az ilyen atommagokat nem találjuk meg a természetben, mert annyira instabilak, hogy mire kialakulnak, már szét is esnek. Ezért ezeket laboratóriumokban, részecskegyorsítókban összekoccintott kisebb atommagokból próbáljuk előállítani. Vegyük például az Oganessont, amely az eddig ismert legnehezebb elem. A proton száma 118. Ez már olyan messze van az aranytón, mint a Titanic a biztonsági ösztől. Az Oganesson nem csak ritka, hanem rendkívül rövid életű is. Egyetlen példány csak úgy lehet látni, hogy 100 milliószor elvégzett ugyanazt az ütköztetést, és egyszer talán felvillan a nyoma a detektorban, mielőtt szétbomlana egy szempillantás alatt. Hogyan készül egy ilyen elem? Egy gyakori módszer, hogy két kisebb atommagot, például kalcium 48-at és kalifornium 98-at egymásnak löknek egy gyorsítóban. A cél, összeolvadjanak egy új, még nagyobb atommag formájában. Ez az ütközés rendkívül ritkán vezet sikerre, és még ha sikerül is, az eredmény gyakran csak néhány ezred másodpercig él. Miért éppen kalcium 48? Mert kétszeresen mágikus, vagyis nagyon stabil és jó eséllyel ragad hozzá más magokhoz az ütközés során. Mostanában a kutatók titán 50-nel is próbálkoznak, mert ez úgy tűnik még nagyobb arányban képes szupernehéz elemeket létrehozni. A cél most az element 120, az a bizonyos következő elem, ami még nem is kapott nevet. De van vele egy kis baj, egyre instabilabb minden, amit ebben a régióban létrehozunk. A nagy atommagok annyira gyorsan szétesnek, hogy esély sincs neutronokat hozzáadni a stabilizálásukhoz. Ez olyan, mintha egy kártyavárat akarnál magasabbra építeni. De minden lap, amit hozzáadsz,
rángatózik és reneg, aztán már azelőtt összeomlik az egész, mielőtt az utolsó lapot rátennéd. A tudósok tehát eljutottak a periódusos rendszernek arra a peremére, ahol az anyag nem akar velünk játszani. Nincs más sok ideje egy atommagnak, hogy meggondolja magát és együtt maradjon. Szétesik, mielőtt egyáltalán meg tudnánk mondani, pontosan mi is volt az. És ez nem csak kísérleti kudarc, ez egy elméleti határ is lehet. Talán nem is létezik olyan stabil szupernehéz elem, amit mesterségesen létre lehet hozni. Talán csak egy szűk zóna van, amit úgy hívunk stabilitás szigete, és talán ez a sziget az utolsó mentőöv a bomlás tengerében. De erről a következő fejezetben mesélek bővebben. Mi az a stabilitás szigete, és miért hiszünk benne? Képzelj el egy viharos tengert, ahol minden hajó elsüllyed, amint kifut a nyílt vízre. A hajók itt az atommagok, a vihar pedig az instabilitás. Az elektromágneses taszítás, az alfabomlás, a spontán hasadás és az összes olyan folyamat, ami egy pillanat alatt darabokra szaggatja a nehezen összetákolt szupernehéz elemeket. De ebben a tomboló viharban van egy különös hely, egy sziget, egy parányi, képzeletbeli terület a periódusos rendszer térképén, ahol ha sikerül pontosan oda navigálni, a hajó megpihenhet. Az atommag nem esik szét, sőt, akár órákig, napokig, vagy akár évekig is létezhet. Ezt nevezzük a stabilitás szigetének. De vajon miért gondoljuk, hogy ez a sziget valóban létezik? A válasz ismét a kvantummechanika finomságaiban rejtőzik. Korábban már beszéltünk a mágikus számokról, azokról a proton- és neutron számokról, amelyek különösen stabil szerkezetet adnak az atommagoknak. Az ólom 208 például azért olyan stabil, mert kétszeresen mágikus, 82 proton és 126 neutron található benne. Nos, elméleti számítások szerint létezhet egy másik kétszeresen mágikus kombináció is, csak éppen jóval távolabb a térképen. Ez a titokzatos sziget a 110 és 114 közötti rendszámú elemeknél keresendő, olyan izotópok formájában, amelyekben körülbelül 180 neutron található. A gond az, hogy mi még soha nem jutottunk el oda. Amit eddig létrehoztunk ezekből az elemekből, például a Dán-stádium vagy a fleróvium, azok messze nem tartalmaznak elég neutront. Az eddigi próbálkozások során sikerült ugyan ilyen elemeket előállítani, de ezek legalább 10 neutronnal kevesebbek, mint amit a stabilitás szigete megkövetelne. Ennek eredményeként az életidejük alig pár ezred másodperc vagy másodperc. Egy kis kép olyan ez, mintha megpróbálnál egy hőlégballonnal átrepülni a csendes óceánon, de mindig kifogysz a forró levegőből, mielőtt elérnéd a partot. A stabilitás szigete ott van valahol, de soha nem sikerül elég messzire jutni. Miért nem tudunk elég neutront belegyömöszölni ezekbe az atommagokba? Mert a módszer, amivel ezeket az elemeket előállítjuk, az ütköztetés, egyszerűen nem ad lehetőséget a finom hangolásra. Két könnyebb atommagot ütköztetünk, amelyek maguk is csak egy bizonyos neutron-proton arányt hordoznak. Így az eredmény is ezzel az aránnyal jön létre, vagyis nincs elegendő neutron. Utólag persze lehetne neutronokat rálőni az új atommagra, de sajnos az már addigra szét is bomlik. És itt jön a drámai feszültség. Hiszünk egy olyan sziget létezésében, amit még senki sem látott. Csak elméleteink, számításaink és néhány halvány nyom utal arra, hogy ott lehet. De egy dolgot biztosan tudunk. Ha valaha eljutunk oda, ha sikerül létrehozni egy stabilabb szupernehéz izotópot, az nem csupán egy újabb elem lesz a táblázatban, az új fizika kezdete lesz. Olyan anyagokról beszélünk, amelyeknek lehetnek különleges tulajdonságaik, például szupervezetés szobahőmérsékleten, vagy extrém sűrűségű energiatárolás. Olyasmik, amik ma még a science fiction világába tartoznak. De a kulcs az, hogy ténylegesen elő tudjuk-e őket állítani. Vagy van más út is.
Erre keresünk választ a következő fejezetben. Miért nem tudjuk ezeket az elemeket földi gyorsítókkal előállítani? Ha tudjuk, mit akarunk, vagyis melyik atommagban van meg az esély a stabilitásra, miért nem csináljuk egyszerűen meg? Fogjuk a szükséges alkatrészeket, összerakjuk, és már is ott az új elem. Nem igaz? Hát nem. A laboratóriumi valóság egy kicsit olyan, mint egy fizikaverseny a sártengerben. A cél tiszta, elérni a stabilitás szigetét. De a jármű, amivel haladunk, a részecskegyorsító, nem biztos, hogy elég gyors, pontos és precíz a feladathoz. Főleg, hogy a célpont közben folyamatosan bomlik szét a szemünk előtt. A probléma ugyanis nem csupán az, hogy nehéz egy atommagot létrehozni, hanem az, hogy a megalkotott új atommag olyan rövid életű, hogy még mielőtt bármit csinálhatnánk vele, például újabb neutronokat adhatnánk hozzá, már el is tűnik. A laboratóriumi módszer lényege, hogy két kisebb atommagot, mint például a korábban említett kalcium-48-at és kalifornium-98-at nagy sebességgel egymásnak ütköztetünk. Ebből néha létrejön egy nagyobb atommag. De mivel az ütközés hagyományos elemekkel történik, az eredményül kapott szupernehéz atommag is hasonló neutron-proton arányú lesz, mint az ütközés résztvevői. És ez itt a baj. A nagyobb rendszámú elemeknek sokkal több neutronra lenne szükségük, hogy stabilan fennmaradjanak, de az ütközés során nem tudunk neutroncsomagokat külön hozzárakni. Ha ez mégis sikerülne, azt csak egy nagyon gyors és precíz neutronnyalábbal lehetne elérni, de mire ez a lövés célba érne, az atommag már széthullott. Olyan ez, mint amikor valaki egy hulló fadarabra próbál még egy gerendát rögzíteni, de az már a levegőben darabokra törik, mielőtt a kalapács lecsapna. Van ugyan egy trükk, kétszeresen mágikus atommagokat használunk kiindulásként, mert ezek stabilabbak és nagyobb eséllyel élnek túl néhány ezred másodpercet. A kalcium-48 tipikusan ilyen. De még így is csak pillanatnyi életet tudunk adni az új elemeknek. A másik stratégia az lenne, hogy magát az ütközést finomítjuk. Új kiindulási atommagokat próbálunk ki, például a titán 50-et. Ez javíthat az arányokon, de csodát nem tud tenni. Ha az alapanyagban nincs elég neutron, az eredményben sem lesz. A gond tehát nem a bátorság vagy a technológiai szándék hiánya, hanem az, hogy a természet fizikai törvényei nem adnak nekünk elég időt. Az idő itt szó szerint ezred másodpercekben mérhető, és ez a téridő egy olyan régiója, ahol egy kacsintás is már örökké valóságnak számít. Ezért van az, hogy a laboratóriumok eljutottak egy falhoz, és ezen a falon nincs ajtó, ha csak nem nézünk felfelé, az ég felé. Mert lehet, hogy a válasz nem a gyorsítóinkban rejlik, hanem az univerzum legsúlyosabb katasztrófáiban. A következő fejezet erről szól. Hogyan segíthetnek a neutron-csillagütközések? Amikor a laboratórium falai közé szorított emberi tudás kifullad, gyakran fordulunk egy még nagyobb kísérleti berendezéshez, a világegyetemhez. És ha már kísérleti terep kell, mi lehetne nagyobb és látványosabb, mint két neutroncsillag ütközése? Na most a neutroncsillag nem holmi felfúvódott vörös óriás. Ez az univerzum egyik legsűrűbb és legextrémebb objektuma. Egyetlen ilyen csillagtömege nagyobb, mint a napé, mégiscsak akkora, mint egy város. Olyan tömény, hogy egy teáskanálnyi belőle milliárd tonnát nyomna a Földön. És ami a legfontosabb, gyakorlatilag tiszta neutronokból áll. Mintha az egész világ összes atommagja egyetlen, fémes, idegtépő masszává gyúródott volna össze. Most képzeld el, hogy két ilyen neutroncsillag elkezdi kerülgetni egymást, egyre gyorsabban, egyre közelebb, míg nem összeütköznek. Ez az ütközés az univerzum egyik leglátványosabb eseménye. Először gravitációs hullámokat bocsátanak ki, ezeket a Földön is érzékeljük, például a LIGO nevű obszervatóriummal. Majd érkezik egy gamma kitörés, és végül egy fényes, lassan halványuló fényjelenség, amit úgy hívunk kilonóva. És itt jön a lényeg.
Az ütközés során hatalmas mennyiségű neutronanyag lövel ki az űrbe. Ekkor hirtelen megszűnik a neutroncsillag belső nyomása, a neutronok felszabadulnak, és sokuk gyorsan elbomlik protonokra és elektronokra. Így kialakulnak kisebb, könnyebb atommagok. De ezek az újszülött magok nem magányosak. Egy neutronlevesben úsznak tele gyors, vad neutronokkal, amelyek gyakorlatilag beleugrálnak ezekbe a frissen született atommagokba. Ez a folyamat az úgynevezett R-folyamat, vagyis a gyors neutronbefogási mechanizmus. Itt szinte az összes természetben előforduló nehéz elem létrejöhet, a vasnál nehezebbek is. Például az arany, a platina, az urán, és talán még a stabilitás szigetének lakói is. Ez olyan, mintha egy gigantikus üstben főne az univerzum kémiai levestára. De itt nem húslevesről van szó, hanem arról a folyamatról, amely megszüli a világegyetem aranygyűrűit és urándús hegyeit. És ami különösen izgalmas, ez az egyetlen hely a világegyetemben, ahol elméletileg elegendő neutron áll rendelkezésre ahhoz, hogy valóban eljuthassunk a stabilitás szigetére. Mert ha már maga az anyag szinte kizárólag neutron, akkor nem probléma, hogy elég legyen belőle. Itt nem kell kapkodnunk, hogy gyorsan belüljük az atommagba, a neutron ott van mindenütt, szinte magától ráugrik. Számítások szerint az ilyen neutroncsillagütközések nem csak létrehozhatják a teljes ismert periódusos rendszert, de túl is léphetnek rajta. Vannak modellek, amelyek szerint az így született nehéz atommagok egy része a stabilitás szigetén landol, ahol a bomlási lánc legalább egy időre megáll. És itt jön a nagy tudományos remény. Ha egy ilyen szigetlakó mag elég ideig él, akkor a kilonóva fényének alakulásában észrevehetjük a nyomát. Egy apró világító dúdor a fénygörbén, ami azt jelzi, ott volt valami stabilabb, valami, ami nem bomlott le azonnal, valami különleges. Az emberiség eddig csak egyetlen ilyen eseményt figyelt meg részletesen, a 2017-es GVU 117-17 nevű ütközést. Ott még nem sikerült bizonyítani, hogy eljutottunk volna a szigetre, de az útvonalnál ismert. A hajó elindult, és lehet, hogy legközelebb végre kiköt. Van bizonyítékunk a stabilitás szigetére. A tudományban a hit kevés. A sejtés nem elég. Ami igazán számít, az a bizonyíték. És ha már annyi szó esett erről a titokzatos stabilitás szigetéről, a kérdés joggal merül fel. Látta-e már valaki? Létezik rá bármiféle nyom? Nos, közvetlenül még nem. De vannak jelek. Halvány, régmúltból származó új lenyomatok, amik egy izgalmas történetet suttognak. Kezdjük az ősi csillagokkal. Vannak a galaxisunkban olyan csillagok, amelyek még a világegyetem hajnalán születtek. Ezek nem reciklált csillagok. Nem épültek más csillagok maradványaiból, mert akkoriban még nem volt sok előző generáció. Így ezek az ősi csillagok szinte érintetlen állapotban őrzik azokat az elemeket, amelyek akkoriban keletkeztek. Például egy neutroncsillagütközés után. Ha egy ilyen csillag közvetlenül egy neutroncsillag összeolvadás közelében jött létre, akkor megőrizheti annak kémiai lenyomatát. Ezért a kutatók az ilyen csillagok színképét, vagyis a kibocsátott fényük elemzését vizsgálják. Olyan elemkombinációkat keresnek, amelyek nem magyarázhatók hagyományos csillagfejlődési folyamatokkal. És mit találtak? Olyan eseteket, ahol az adott csillagban kifejezetten nagy mennyiségben volt jelen a ruténium, a ródium, a palládium és az ezüst. Ezek mind olyan elemek, amelyek szupernehéz atommagok bomlásából jöhetnek létre. És ezek mennyisége arra utal, hogy valaha ott lehettek azok az ősök is, amelyek már túl vannak az uránon. Ezeket nevezzük transzurán elemeknek. Egyikük például a kalifornium, amely rendszámban néhány lépéssel van az urán után, de már túl nehéz ahhoz, hogy stabil legyen. Mégis úgy tűnik, neutroncsillagütközések után mérhető mennyiségben keletkezik. Ez már önmagában is elképesztő felfedezés. Ha pedig ilyen elemek létrejöttek,
akkor legalább elméletben a stabilitás szigetén is kellett legyen egy megállójuk. A másik nagy reménység a kilonóva fénygörbék vizsgálata. Ahogy a korábbi fejezetben említettük, a kilonóva egy hosszú, halványuló fényjelenség, amely a neutroncsillagütközés után keletkezett radioaktív elemek bomlása miatt világít. És ami igazán izgalmas, ez a fény nem halványodik egyenletesen. Vannak benne dudorok, fényességcsúcsok, amelyek időben jól körülhatárolhatóan tűnnek fel. Egy ilyen fényességi kiugrás például nagyjából 100 nappal az ütközés után jelenik meg. Ez pont az aktinoidák bomlásához illik, olyan elemekéhez, mint a tórium vagy a neptúnium. A kutatók úgy gondolják, hogy az igazán nehéz, félig stabil elemek is hasonló nyomot hagyhatnak, csak sokkal korábban. Például néhány órával az ütközés után. És itt jön a drámai csavar, amikor a 2017-ben megfigyeltük a híres neutron csillagütközést. 11 órába telt, mire az optikai teleszkópok célba vették a kilonóvát. Mire oda néztünk, már el is tűnhetett a stabilitás szigetének halvány jele. Ha legközelebb gyorsabbak leszünk, és a technológia már alakul, akkor talán már az első percekben el tudjuk kapni azt a halvány világítást, amit a félig stabil, szupernehéz atommagok keltenek. Ez lehet az a bizonyos fényjelezés, amiből végre tényleg ki tudjuk olvasni. Van, ami különös ott volt. Tehát igen, még nem láttuk a stabilitás szigetét szemtől szemben, de halljuk a hullámait, érezzük a szélét. És mint minden igazi felfedező, mi sem fordulunk vissza. Csak még jobban koncentrálunk, mert tudjuk, valami ott van, valami fontos, valami új. Lehetséges, hogy már léteznek ezek az elemek, csak nem elég gyorsak vagyunk, hogy elkapjuk őket. Előfordulhat, hogy a válasz az orrunk előtt volt, csak lassúak voltunk. És itt most nem átvitt értelemben értendő a lassú, hanem egészen szó szerint. Az a pár óra, amit késlekedtünk a teleszkóp irányításával, lehet, hogy örökre elzárt bennünket egy történelmi jelentőségű felfedezéstől. Ugyanis az a helyzet, hogyha a neutron csillagütközések valóban létrehozzák a stabilitás szigetének elemeit, akkor azok nem maradnak örökké ott. A legtöbb ilyen szupernehéz atommag idővel bomlik, és csak néhány órára, napra vagy hétre áll meg a stabil zónában. Aztán újra elindul a bomlás útján, míg végül el nem jut a Földön is ismert, stabilabb elemekhez. Ez a folyamat a bomlási lánc. És ha nem nézünk oda pont abban a pillanatban, amikor a lánc megáll egy rövid időre a szigeten, akkor ez az egész rejtve marad előttünk. Olyan, mint egy pillanat, amikor egy repülő madár árnyéka átsuhan a padlón, ha nem pont akkor nézel le, már el is tűnt. A jelenlegi technológiával, és ez nem túlzás, túl lassúak vagyunk. Az első igazán nagy kilonóva eseménynél is több mint 10 óra telt el, mire a fényjelenség optikai megfigyelése elkezdődött. Addigra viszont a legnehezebb, legérdekesebb atommagok már rég széthullottak. Még ha ott is voltak, semmi nem maradt belőlük, ami elárulhatta volna a jelenlétüket. A tudósok most azt tervezik, hogy a következő eseménynél szinte azonnal bevetik a teljes arzenált. Földi és űrbéli távcsöveket, spektroszkópokat, röntgendetektorokat, minden eszközt, ami segíthet észlelni a legelső jeleket. Ha sikerül valós időben megfigyelni a kilonóva első óráit, akkor talán látni fogjuk azt a bizonyos fényességi dudort, azt az apró, de árulkodó emelkedést a fényerősségben, amit egy félig stabil, szupernehéz atommag bomlása okoz. Ez lenne a dohányzó pisztoly, a nyom, amiből egyértelműen kiolvasható, igen, ott volt. De ha ez megtörténik, az nem csupán egy tudományos trófea lesz. Ez az esemény megnyitná az utat egy új periódusos rendszerhez, olyan anyagokhoz, amik talán újfajta elektronikát, hihetetlen energiatárolást, vagy épp az űrutazás jövőjét jelentik.
és az univerzum nem rejtegeti ezeket a titkokat gonoszságból. Egyszerűen csak gyorsabban történnek, mint ahogy eddig észrevenni tudtuk. Így tehát a kérdés nem az, hogy léteznek-e ezek az elemek, hanem az, hogy elég gyorsak leszünk-e legközelebb, hogy észrevegyük őket. Mert talán már megtörtént, talán már megszülettek, csak nem voltunk ott időben, hogy üdvözöljük őket. Köszönöm, hogy velem voltál ebben az utazásban a periódusos rendszer határain túlra, egészen a neutroncsillagok összeütközéséig és a stabilitás szigetének rejtélyes partjaiig. Ha úgy érzed, hogy ez a téma megmozdított benned valamit, egy kérdést, egy gondolatot, vagy akár egy ellenérvet, írd meg bátran a kommentek között. Tényleg érdekel, mit gondolsz, és mindig örülök a közös gondolkodásnak. Ha szeretnéd támogatni a csatornát, és részesévé válni a NetTanár közösségnek, csatlakozz csatornatagnak. Exkluzív tartalmak, szavazások és közös ötletelések is várnak. És persze, ne felejts el feliratkozni, ha még nem tetted, és nyomd meg azt a kis harangot is. Így biztosan nem maradsz le a következő videóról sem. Ha tetszett ez az epizód, nézz körül a többi tartalom között is. Találsz köztük világvége szcenáriókat, kvantumfilozófiát, és még a téridő természetéről is beszélgetünk. A világ túl érdekes ahhoz, hogy csak egy irányból nézzük. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.